Nagyon szívesen aláírnám. Az a helyzet, hogy egyszer már a sajtó jelentében aláírnám. Ezért most még egyszer aláírnám, azzal vádolnának minket, hogy kétszer számoljuk az aláírás. Ja, lehet, hogy majd elmennem a sajtóra, nem? A nagy szeretettel köszöntelek benneteket. Amint a pécsiek is láthatták, néhány nappal ezelőtt itt Pécsett is elindult a Stop Gyurcsány, Stop Karácsony petíció, amellyel itt Pécsett is az a célunk, hogy felhívjuk a pécsiek és a környékben élők figyelmét arra, hogy milyen katasztrofális hatásai voltak a gyurcsány kormányzásnak, a gyurcsány korszaknak. Ez nem csak az országban volt igaz, hiszen számosan intézkedést tudunk felsorolni, a 13. havi nyugdíj elvételét, a családok megrövidítését, az adóemeléseket, és egy sor olyan intézkedést mondhatunk, amely a gyurcsány korszak, a múlt embereinek a nevéhez kötődik, de itt Pécsett is vannak emlékei. Hiszen 2009-ben, 2010-ben, amikor a Fidesz lehetőséget kapott Pécsett, akkor egy nyakig eladósodott, közel 45 milliárdos adósságot felhalmozó várost kellett rendbe tenni, amelyet aztán a Fidesz kormányzása alatt sikerült egyensúlyba hozni 2018-ra, és most az a célunk, ahhoz kérjük a pécsiek támogatását, hogy ne ismétlődhessen meg a múlt, ne térhessenek vissza a gyurcsány korszak emberei, sem Karácsony, sem Dobrev, sem Jakab Péter, és azok a pécsiek sem kapjanak újabb lehetőséget, akik 2019-ben egyszer megtévesztették a pécsieket, és akik azóta tulajdonképpen tétlenséget hoztak a városba, hiszen ma is egy olyan beruházás átadására jövünk, a Hanon új gyáregységének átadásáról, amelyet annak idején a magyar kormány és Szijjártó Péter miniszter úr személyes támogatásának köszönhetően került ide Pécsre még 2018-ban, és ma öröm volt látni, hogy több mint 300 pécsi embernek ad munkát, és ez a folyamat nem áll meg. Köszönjük szépen, miniszter úr, egyrészt, hogy itt vagy velünk, hogy bátorítasz bennünket, és külön is köszönjük, hogy a pécsiek első számú partnere továbbra is a magyar kormány, számítunk rátok, mi is számíthattok ránk. Köszönöm szépen, csak szeretnék köszönetet mondani mindannyiuknak, mindannyiótoknak azért a támogatásért, amit az elmúlt években kaptunk önöktől, tőletek. 2010-ben nehéz helyzetbe vettük át az ország kormányzását, régen volt már ezek az idők, az emlékek megkopnak, de hát emlékezhetünk rá, hogy milyen állapotban volt az ország akkor. És 2010 után hatalmas közös erőfeszítésekkel sikerült az országot Európa szégyenpadjáról felállítani, és Európa egyik legdinamikusabb, leggyorsabban növekedő gazdasággal rendelkező országává tenni. És ez a ti támogatásotok nélkül, a fideszesek, az aktivistáink, a barátaink támogatása nélkül ez nem lett volna lehetséges. Úgyhogy arra szeretnélek kérni benneteket, arra szeretném kérni önöket, de a következő néhány hónapban is a jelöltjeinket itt helyben legyenek kedvesek támogatni. Két pécsi választókerület, amelyek fontos választókerületek, az ország egyik legnagyobb városáról van szó, amely szép jövő előtt is állhat, azt gondolom, ezért támogatja a kormány az itteni beruházásokat, fejlesztéseket. Az elnök úr, a képviselő úr állandóan rágja a fülemet, úgyhogy nagyon más lehetőségem nincsen. És hát ugye áprilisban, jövő áprilisban alapvetően letisztult a kép, hogy miközül lehet választani. Lehet választani a 2010 előtti időszakot, meg a 2010 utáni időszakot. Mindenki el tudja dönteni, hogy mi a jó. Az eladósodott ország, a segélyekre alapított, kiszolgáltatott ország, vagy az az ország, ahol annyian dolgoznak, mint a rendszerváltoztatás óta még soha. Úgyhogy abba kérem a segítségeteket, abba kérem a segítségüket, hogy a következő hónapokban is tartsanak ki mellettünk, és azt a segítséget, szeretetet, bátorítást, meg támogatást kaphassuk meg, mint amit megkaptunk az elmúlt években. És hogyha az elkövetkezendő hónapokban is ezt megkapjuk, az elmúlt évekhez hasonlóan sikeresek tudunk lenni. Nagyjából ez a recept. Köszönöm, hogy eljöhettem. Köszönöm, hogy eljöhettem, meg még egyszer köszönöm tényleg a munkátokat, a munkájukat. Nagyon köszönöm. Na, jó, visszafele úton meg is eszem, mert utóbbi órákban rosszul voltam tartva, mert nagyon messziről jöttem. És...
Szakmai. De akkor akarok a család. Jó, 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 rendben, nagyon jó. Béke nagyon jó. Nagyon jó. Jó, sok sikert! Sok sikert! Sziasztok! Hello, fiatalok! Hello! Sziasztok, viszontlátásra! Köszönöm, hogy jöttem!